sa v posledných rokoch dosť veľa rozpráva, kde akým spôsobom vníma ten elektrosmog. Niektorí to dosť ako bagatelizujú, čo nevidíme, nebolí, necítime, to si myslíme, že na nás nevplýva. Ale keď si zoberieme, že človek nie je len samotné mäso ako také, v tom prebiehajú aj nejaké elektrické procesy, elektromagnetické procesy. Okolo tých nervov sa vytvára určité elektromagnetické pole a ono nejakým spôsobom predsa len je v interakcii, takže v dlhodobom meradle určite to má nejaké vplyvy, účinky, ale o tom všetkom náš prednášajúci z Maďarska vám bude o tom rozprávať. Mikrofón, itt leszek. Akkor jó napot kívánok mindenkinek! Dobrý deň, prajem vám všetkým. Bocsánat. Csak előtt. Nagyon sok szeretettel köszöntök én mindenkit. Vítam vás tu srdečne, vás všetkých. Jó sokan vagyunk. Je tu nás veľa. Kicsit zavarba is vagyok, mert túl családias lett ez a találkozás. A práve vidím, že to bude troška akože rodinná prednáška, alebo príliš rodinná prednáška. Minden esetre én ma egy olyan témával szeretném itt önöket megajándékozni. Každopádne dnes vám chcem darovať takú tému, aminek nincsen színe, ktorá nemá farbu, nincsen szaga, nemá vôňu, nem tudjuk ízlelni, nemôžeme ochutnať, és nem is tudjuk megfogni. a nemôžeme chytiť. Így aztán elvileg A z toho dôvodu principiálne az emberi agy sem akar ezzel foglalkozni. ani ľudský mozog sa s tým nechce zaoberať. Tehát egy olyan láthatatlan ellenségről beszélünk, Hovoríme o takom neviditeľnom protivníkovi, aki mindenkinek az életében ott van, ha akarja, ha nem. ktorý protivník je v našom živote, i keď chceme alebo nie. A másik probléma pedig az, hogy mivel hogy nem látjuk, nem érezzük, Druhý problémom je to, že keďže nevidíme ho a necítime ho, ezért akik ezt az egészet a számunkra nyújtják, tí, ktorí nám to akože poskytujú, szintén mindent elkövetnek, és dollár-milliárdokat költenek arra, takisto urobia všetko a dávajú na to miliardy dolárov, aby hogy az így is maradjon. to tak všetko zostalo. Tehát van egy óriási erős lobby, Existuje obrovský veľký lobbying, aki valóban mindent elkövet azért, hogy minket is lehetetlené tegyen. ktorý všetko urobí preto, aby aj nás znemožnil. Magyarországon az a csodaszámba megy, V Maďarsku je to veľmi ojedinelé, hogy van egy televíziós csatorna, že existuje jeden televízny kanál, ahol én minden héten erről beszélhetek. kde ja každý týždeň môžem o tomto hovoriť. És még élek. A ešte žijem. Kezdem azzal most már a titokzatosságot fölfedve, hogy Začínam s tým, aby som už ozrejmil túto tajúplnosť. úgy hívják ezt a ellenségünket, hogy elektroszmog. Tohto nášho protivníka nazývame takže elektrosmog. Nem jó ez a szó. Tento výraz není 100%. Azért nem jó, mert a smogot azért látjuk. A to z toho dôvodu, lebo smog ako taký vidíme. Amiről mi beszélünk meg, mind ahogy említettem, nem. A to, o čom my hovoríme, ako som vám tu už spomínal, ten smog nevidíme. De ha ezt az egészet leszökítjük, Avšak a jelenlétét, keď zúžime existenciu tohto celého, mondjuk menjünk be egy lakásba. keď prídeme do nejakej domácnosti alebo do bytu, Rögtön kettő szereplője ennek az elektroszmognak. okamžite máme pri sebe dvoch účastníkov tohto elektrosmogu Nyakunkba tud szakadni. a už máme to ich na chrbte. Az egyiket úgy hívják, Jeden sa volá hogy elektromos váltómező, elektrický
elektrické pole igen, a másikat meg mágneses váltómezőnek. a druhé je magnetické pole. Kettő között az a különbség, Medzi týmito dvoma je taký rozdiel, hogy a egyik szerepet a elektromos részét, že elektrickú časť azt a úgynevezett feszültség, meg a feszültség különbségek. Pôvodom toho za elektrické časti dávajú samotná elektrina a rozdiely v napätí. Építik fel, hogy mekkora. A objem toho sa buduje, z toho vyplývajú, že aké sú tieto rozdiely. A másikat, a mágneses részét, A magnetické pole pedig a fogyasztás. je založené na spotrebe tohto elektrického pola. Tehát annak a mértékben van ez a szereplő jeled az életünkben, V našom živote títo účastníci existujú v takej miere, amilyen mértékben fogyasztjuk az áramot. akej miere my spotrebujeme alebo spotrebujeme elektrinu. De nem mindegy milyen mértékben, Ale avšak to není jedno, že v akej miere sa to robí, mert ennek jelentősége csak ott van, lebo význam toho je tam, ahol nagyon sokan fogyasszák ezt az áramot. kde túto elektrinu táto elektrina je spotrebovaná veľkým množstvom ľudí. Magas feszültségű vezetékek, ilyenek, Takéto sú vysokonapäťové vodiče és a transformátorházak. a transformátorové domy. Magyarországon V Maďarsku jelen pillanatban v súčasnosti körülbelül 40 000 lakóépület van, existuje asi 40 000 takých bytových domov, ahol lakóknak a talpuk alatt kde pod osobami, ktorí tam bývajú, ott van a transformátorház. je tam ten transformátorový dom. Nagyon sok ember belehalt, Veľmi veľa ľudí už zomrelo z toho dôvodu, és még bele is fog. aj zomrie z toho dôvodu. Tehát ezért van az egyik ilyen, hogy ne nagyon beszéljünk. A preto je taký smer, aby sme o tom veľmi veľa nehovorili. Feltételezem, ez Szlovákiában sincs másképpen. Pravdepodobne ani na Slovensku to není iným spôsobom. Az elektromosságnak a másik problémája, Druhým problémom elektriny, hogy általában két csoport van itt a nyakunkon. je to, že máme na chrbte dve skupiny. Egyik a elektromérnök, műszaki mérnök, Jedna skupina je elektrický inžinier, alebo elektroinžinier, alebo technický inžinier. a másik a gyógyítók, orvosok. Druhá skupina sú liečitelia, a medicína a prírodní liečitelia. És a kettőjük között semmifajta beszélgetés, kapcsolat nincs. A medzi týmito skupinami není žiadny vzťah na komunikáciu. Miért is lenne? A prečo by to aj bolo? Egy orvost nem lehet rákényszeríteni arra, Doktora není možné prinútiť k tomu, hogy a műszaki tudományokkal tisztában legyen, aby cítil alebo si osvojil aj technické vedy. ez az elektromérnök és a műszaki mérnöknek dolga. Toto sa vzťahuje na elektroinžiniera a na technického inžiniera. A gyógyítással, tehát az egészségünkkel kapcsolatosan pedig meg az orvosnak van a kompetenciája. A v súvislosti s liečiteľstvom kompetenciu majú na to lekári. Kettő között vesztünk miért el? Medzi týmito dvoma skupinami my, a természetgyógyászok, vagy kik? És meg az orvosok is. Všetko sa to pohlcuje. Aj my ako prírodní liečitelia, aj lekári. És most megint csak Magyarországról beszélek. A hovorím teraz najmä o Maďarsku, alebo iba o Maďarsku. Magyarországon jelen pillanatban, ha bárki bármilyen innovációt, tehát olyan műszaki berendezést kitalál, V Maďarsku, ak v súčasnosti hocikto nech vymyslí nejakú technickú inováciu, amit az emberek fognak használni, čo potom neskôršie budú ľudia používať, egyetlen kötelezettség van az egészségünkkel szemben, záväzok voči nášmu zdraviu je jediný, hogy ne üssön bennük elő. aby elektrina nás nezabila. De hogy annak a működése folytán
Ale vyplývajúc z používania alebo aplikácie z tohto nového prístroja alebo inovácie, mit fog az egészségünkkel tenni, aký vplyv bude mať na naše zdravie, kutya nem foglalkozik vele. s tým sa nikto nezaoberá. És itt van a problémánk. A tu je náš problém. Gondolom, önök is számtalan olyan esetet fel tudnak sorolni, Myslím si, aj vy viete niekoľko takých prípadov si povedať. akkor elment egyik orvoshoz, másik orvoshoz. Keď ste chodili za rôznymi lekármi, Egyik természetgyógyásztól a másikig, za ľudovými liečiteľmi, csak éppen az egészséggel nem ment egyről a kettőre. len vaše zdravie sa nezmenilo, alebo sa nezlepšilo. Azért, A to z toho dôvodu, mert ezzel a környezeti teherrel, már végül is az, lebo s týmto záťažom prostredia, lebo je to záťaž z prostredia, senki nem foglalkozik. nikto sa nezaoberá. Pedig Avšak jelen pillanatban v súčasnosti az életünk főszereplője. je to hlavným činiteľom nášho života. És rögtön kérdezek is egyet, A niečo sa vás okamžite opýtam. kinek nincs telefonja? Kto nemá mobilný telefón? Mindenkinek? Však každý má. Tehát ezt a világot éljük. Takže žijeme takýto svet. Tudják, hogy a mobiltelefon hogy működik? Viete, že ako funguje mobilný telefón? Ha valaki nem tudja, nagyon röviden. Ak by niekto nevedel, tak veľmi krátko vám to o tom porozprávame. A mobiltelefonok úgynevezett elektromágneses hullámok formájában közlekednek itt az életünkben. Mobilné telefóny komunikujú v našom živote vo forme tzv. Elektromagnetických vln. Csak úgy tessék elképzelni, hogy van egy hullám így viszintesen, Predstavte si, že je vodorovná vlna és erre merőlegesen egy másik hullám. a na to okamžite je tam aj zvislá vlna. Ezeket kurkot alkotnak. Tieto sa môžu mať kolízie. Az egyik szereplőjét úgy hívjuk, hogy elektromos spektrum, Jeden z činiteľov z týchto vln nazýva sa elektrické spektrum a másikat a mágneses spektrumnak hívjuk. a druhé nazývame magnetické spektrum. Ez van modulálva. Toto je modulované. Tehát ez hordja vissza az információt, hogy tudjunk beszélni. Na tomto je založená komunikácia s informácií, aby sme vedeli rozprávať sa. Frekvenciáktól függően. V závislosti od frekvencií. Jelenleg hol tartunk? V súčasnosti, kde to je celé? 4G. Nazýva sa to 4G. Tehát a 4 GHz tartományban. Mely azt jelenti, Je to v rozsahu 4 GHz. 4 GHz. Irdatlan mennyiségű információ áramlik, Komunikujeme s takým obrovským množstvom informácií, jóformán épészel fel se tudjuk fogni. ani si to nevieme predstaviť. Csak egy baj van, Ale problém je taký, hogy ezt a mágneses részét, že tú elektromágneses hullámnak, magnetickú časť tohto elektromagnetického vlnenia az emberi bőr ľudská pokožka átalakítja árammá. premení na elektrinu Folyamatosan. priebežne. Ezt úgy hívják először, hogy örvény áram. Najprv vznikne vírové napätie, Egyszerűen mondom. keď to poviem jednoducho. Csúsztatása átalakul ez az ingeráram, tehát a örvényáram ingeráram. A toto vírové napätie sa zmení na... Nie na Roma? Inger. Na... Ingerálható. Taký pudnú elektrinu. Alebo budenú elektrinu. Az emberi szervezetnek pedig A ľudský organizmus van egy ingerelhető küszöbe. má hranicu na svojho budenia, alebo na také nutkanie s týmto elektrickými vlnami. Minden sejtünknek, Každá naša bunka, szövetünknek, aj iné časti, szervünknek. aj iné naše orgány És ezt, mi majú tieto naponta, hranice. és ezt mi naponta többször átléptetjük ezt a küszöböt, A každý deň my túto hranicu si dovolíme, aby túto hranicu tieto vlny prekročili.
ezt az emberi szervezet stresszként éli meg. A ľudský organizmus to prežíva ako stres. És a stressz, ha csak egy kicsit kibeszéljük, A keď stres, keď budeme o tom hovoriť troška, o ľudskom strese, hogy az emberi szervezetnek a szimpatikus és a paraszimpatikus rendszere irányítja. tento stres usmerňuje sympatikus a parasympatikus nie? Szimpatikus rendszer irányítja. Usmerňuje sympatický a parasympatický systém ľudského organizmu, tento stres. Az a vegetatív rendszer. Toto je vegetatívny nervový systém. A vegetatív azt jelenti, hogy automatikus. Vegetatívny znamená, že je automatický. Ha a szimpatikus részünk gyengül a folyamatos terhelés okán, Ak pod vplyvom priebežného zaťaženia náš sympatický systém sa oslabuje, akkor elromlik a szívnek az alkalmazkodó képessége. tak po čase sa zhorší schopnosť srdca aplikovať sa, alebo aby sa prispôsobovania sa. Ezt most már lehet mérni. To sa dá už v dnešnej dobe merať. Ezt úgy hívják, hogy HRV. Nazýva sa to HRV. Szív frekvencia variabilitás. Rövidítése. Je to variabilita srdcovej frekvencie, je to skrátka. Ami nagyon röviden azt jelenti, Čo v krátkosti znamená, hogy a két leütés között, a szívnek a két dobbanása között, že medzi dvoma bytiami nášho srdca hogyan tudja a külső és a belső környezeti terheket egyensúlyba tartani. ako vie udržiavať rovnováhe vonkajšie a vnútorné záťaže. Szeretném megjegyezni, hogy nagyon nehezen. Chcel by som vám povedať, že sa to uskutočňuje veľmi ťažko. Mi az első számú ellenségünk a betegségben? Čo je našim prioritným protivníkom pri chorobách? A szív- és érrendszeri betegség. Sú to kardiovaskulárne choroby. És ehhez még hozzájön egy segítség, hogy még valóban rosszabbul lejünk. A k tomu, aby sme sa ešte horšie cítili, nám pomáha Ezeknek a segítségével, amit mutattunk ki, pomocou týchto, ktoré sme vám ukázali, hogy a vérünket že našu krv, és képes besűríteni az elektromágnesességnek a hatása. účinok elektromagnetických vplyvov je schopná zhustiť našu krv. Elmondom hogyan. A poviem, že akým spôsobom. Tessék elképzelni minden erőnket, az a beleképzelve az a 100 000 kilométer kis hajszelevet is. Predstavte si, že všetky naše cieve, aj veľmi tenké cieve, Ennek a belső fala vnútorná ich časť egy ilyen savós hátja. je taká veľmi tenká bunka, alebo blana. Van neki egy elektromos potenciálja, méghozzá elektromosabb negatív töltése van neki. Má elektrický potenciál, a to elektricky negatívny potenciál. Elektricky je negatívne nabitý. Az emberi szervezetben található vérmennyiségben vannak úgynevezett alapos elemek. V krvi, alebo v množstve krvi, ktorá nachádza sa v ľudskom organizme, sú také formové prvky. Ilyenek a hemoglobinok, To sú ako hemoglobíny, vörös vértestek, červené krvinky, fehér vértestek, stb. biele krvinky a tak ďalej. Ezeknek a felülete, ennek a testeknek a felülete Povrch týchto telies szintén elektromosan negatív. takisto sú elektrické negatívne. Most amikor kapjuk elő a kívülről indukált tereket, Keď dostávame z vonkajšieho prostredia tieto indukované pole, soroljuk, vymenujem vám, lakásunkban az összes vezetéknek a elektromos mezője, elektrické pole všetkých vodičov, ktoré máme v našom byte, az összes elektromos berendezésnek az elektromos mezeje, elektrické pole všetkých elektrických zariadení, ktoré máme v byte, a mobiltelefonoknak a sugárzása, žiarenie mobilných telefónov, az azokat működtető antennák sugárzása, žiarenie tých antén, Telefón a városik is. ktoré pomáhajú, aby tie mobilné telefóny fungovali. Aj mesto je takisto, aj toto mesto je takisto plné, Wi-Fi. aj Wi-Fi.
Tessék csak gondolni, az iskolában 4-5-6 órát vannak a gyerekek benne. Predstavte si, že deti sú v škole v tomto priestore asi 4, 5, 6 hodín denne. De már nincsen olyan intézmény, ahol ne lenne kiírva free wifi. Ale neexistuje už taký inštitút, kde by nebolo vypísané, že free Wi-Fi tam sa nachádza. És akkor most terjednek az intelligens mérőórák. A na to ešte prichádzajú inteligentné meracie hodiny, Smartoknak hívják, volajú sa smarty, ami rosszabb, mint a wifi. ktoré sú horšie ako Wi-Fi. És akkor mi nem értünk a sor végére, mert rengeteg van még. Samozrejme, nevymenovali sme všetko, lebo ešte ich veľa. Ez mind kívülről indukálja azt a szervezetet, emberi szervezetet, Toto všetko indukuje ľudský organizmus. ami hova is született meg? A ktorý ľudský organizmus, kam sme sa narodili? A természetnek annak a nagyon-nagyon finom kis rezgéseibe. Do veľmi malých rezonancií alebo vln prírody. Percenként tesszük ezt rommá. Každú minútu z toho urobíme, to ničíme. És visszatérve a vérünkre, A keď sa vrátime ešte na svoju krv, ezek a kívülről indukált eszközöknek a hatására, működésének a hatására, pod účinkom fungovania týchto zvonka indukovaných prístrojov zmení vagy az érfalon, bude na vnútornej stene cievy, vagy az alapos elemeknek a felületén alebo na povrchu foremných prvkov az elektromos töltést negatívről pozitívbe. elektrické pole, a to z negatívneho na pozitívne nabitie. Mert amíg a negatíva találkozott, mit csinált? Belökte a közepére ezeket a alapos elemeket. Lebo kým sa stretli negatívne s negatívnym, tak ich vrazili do stredu tieto foremné prvky. Viszont amikor megváltoztatja vagy az érfalon, vagy az alapos elemen felületén ezt a töltést, Ale keď sa zmení buď na stene sa zmení negatívne na pozitívne, alebo na povrchu foremných prvkov pozitívben, na pozitívne, a pozitív a negatív mit csinál? čo urobí negatívne s pozitívnym? Vonza. Priťahujú sa. Tehát összecsapja Budú veľmi pri sebe. ezeket az alapos elemeket, Tieto foremné prvky budú veľmi pri sebe, alebo budú pritiahnuté k sebe. és mi lesz a végeredmény? A čo bude na konci, čo sa stane? Rettentően besűrűsödik a vér. Krv sa veľmi sústí. Most tessék elképzelni, azt a sűrű vér kell a szívünknek naponta 21 éven keresztül nyomni. Predstavte si, že naše srdce potom musí robiť s týmto veľmi sústenou krvou. Každý deň 24 hodín. Kénytelen lesz emelni a nyomást, Bude musieť zvýšiť tlak, tehát a leütéseket, tehát aj srdcové bytia, frekvenciu alebo tep. és a végeredmény pedig az, hogy kialakul egy szív- és érrendszeri betegség. A potom vznikne nejaká kardiovaskulárna choroba. Én mondok önöknek egy példát, Poviem vám legfrissebb példát. jeden príklad, veľmi čerstvý príklad. Győr szomszéd falujában Dunaszegnek hívják, V jednej dedine pri Győri, Dunaszeg sa to volá, ahol van egy ismerős hölgy, mám jednu známu, akinek az édesapja múlt héten lett öngyilkos. ktorej otecko si vzal svoj život minulý týždeň, De csak kísérletet tett. ale nepodarilo sa mu to, iba sa pokúsil. Nad ránom porezal si žili si podrezal. Eddig a történet, Príbeh iba takýto je, ugyanis nem folyt ki a vére. lebo krv nevytiekol, takú hustú krv mal. Annyira sűrű volt. Tessék elképzelni, hogy azt a rendkívül sűrű vérnek kellett a szívünknek bent dagonyázni. Predstavte si, že túto veľmi hustú krv musí naše srdce v každom okamihu nechať alebo robiť s touto krvou. Megmentették, mert végül is a
ruhamentő kijött és megmentette. Podarilo sa ho zachrániť, lebo sanitár rýchlej pomoci to stihla ešte. És tudják, mi okozta ezt a rendkívül sűrű vérnek a jelenlétét? A viete, že, čo mal za dôvod a že mal takúto veľmi hustú krv? Egy DET telefon. Tudják, mi az? Telefón DET. Viete, že čo to je? Zsinór nélküli telefon, amivel lehet sétálni. Bezkáblový telefón. Le lehet emelni, és akkor nyugodtan mehetünk vele. Môžeme ho zo steny dať preč a môžeme s ním chodiť po byte. És ez csak az utolsó pillanatban maradt életben az úriember. A tento pán zostal pri živote iba na poslednú chvíľu. És erre szoktam én azt mondani, a na to som zvykol ja hovoriť, hogy állítsanak ide egy 110 kilós sportembert, dajte mi sem 110-kilového športovca, és ha én ezt a sportembert meg akarom ölni fél év alatt, a keď ja ho chcem ho zničiť alebo zabiť za pol roka tohto športovca, akkor adjanak nekem egy ilyen telefont. Tak mi dajte takýto telefón. Bárkit. Kohokoľvek sa dá. Ezt a telefon Németországban 2009-ben betiltották. Ten takýto telefón v Nemecku v roku 2009 bol zrušený, bol zakázaný používanie takéhoto telefónu. Ennek volt egy előzménye. A predtým sa stalo to, ezt úgy hívták, hogy Freiburgi felhívás. Aj výraz na to je už vymyslený, výzva, freiburgská výzva, amit 1500 orvos, čo skúmalo 1500 lekárov, és 36 000 egészségügyben dolgozó írta alá. A podpísalo to okrem týchto lekárov aj 36 000 zamestnancov v zdravotníctve. Ennek a petíciónak az volt a lényege, významom tejto petície bolo to, hogy ezek az egészségügyben tevékenykedők, že títo ľudia, ktorí boli činní v zdravotníctve, kijelentették, vyhlásili, hogy nem tudják a beteget meggyógyítani, že nevedia ozdraviť pacienta, ezeknek a telefonoknak a jelenlétében, hogyha valakinek a lakásában. Keď takýto telefón je prítomný v byte pacientov. És mit mond a paciens, a beteg? A čo hovorí pacient? Azt se tudod meggyógyítani, ő se tudod meggyógyítani, senki se tudod meggyógyítani, mindenki elment. Ani ten lekár ma nevedel ozdraviť, ani ten druhý, takže môžete ísť všetci. Pedig csak a telefonnak a működése volt jelen, ami ezt tudta előidézni. Ale vplyv na jeho zdravie a na zhoršenie zdravotného stavu malo iba prítomnosť takéhoto telefónu. 2009-ben Németországban a Bundestag v roku 2009 v Nemecku Bundestag felszólította ezt a céget, ezt a DEC telefongyártó céget, vyzval výrobcu telefónov DEC, hogy vagy a telefonokat dobálják ki, vagy ők mennek a országba. Že buď zničia telefóny, alebo ich dajú preč zo štátu. Önök szerint melyik történt? Podľa vás, čo sa udialo? Igen, telefonokat kidobálták, Áno. ide hozzánk Magyarországra, gondolom ide is. Dali preč telefóny, a to buď k nám do Maďarska, myslím si aj sem na Slovensko. Nálunk már ha valaki kér egy telefonvonalat, 2 kap ingyen. U nás, keď niekto si vyžiada normálnu linku do bytu, tak telefónny dostáva zadarmo dve zadarmo dostáva. Tehát a beteg utánpótlás bőven meg. Takže máme dostatočné množstvo budúcich pacientov. Ez csak egy a sok közül. Toto je iba jeden z mnohých dôvodov. Ha egy pillanatra megengedik még, akkor a mobiltelefonokra visszatérnek. A keď ešte dovolíte, tak sa vrátim aj na mobilné telefóny. 1937-ben v roku 1937 egy kócos ember, jeden neupravený človek, Einsteinnek hívták, volá sa Einstein, már akkor kijelentette, pedig akkor még fogalma sem volt, mi az, hogy mobiltelefon. Vtedy už vyhlásil, a vtedy ešte nevedel, že čo je to mobilný telefón. Aki azt mondta, a povedal, hogyha a technika az emberi kapcsolatok felett átveszi a hatalmat, že ak technika bude mať moc nad ľudskými vzťahmi, akkor kialakul egy idióta társadalom. Tak vznikne idiotská spoločnosť. Kialakult? Vznikla.
Jóformán a városban nem lehet más látni, csak V meste nič iné nevidíme, že každý takto má prívku telefón a takto chodí. nincs már esküvő, temetés, semmi se szent. Už není nič sveté, ani uzatváranie manželstva, ani keď niekto umrie a ide sa na pohreb, všade je to. Nem tudom, hogy lesz a vége, de Neviem, že ako sa to ukončí, avšak az amerikai John Hopkins intézet egyik kiváló professzora jeden výborný profesor z inštitútu Johna Hopkinsa z USA, úgy hívják Robert Alain Weinberger, takto sa volá, az emberiség a legnagyobb egészségügyi katasztrófa előtt áll. ľudstvo je pred najväčšou zdravotnou katastrofou. Ez a technikai világ, Tento technický svet, ez a technikai kényelem táto technická pohoda irdatlan mennyiségű áldozatokat fog szedni. bude vyžadovať obrovské množstvo ľudí, ktorí na to asi zomrú. Budú aj ktorí. Už sa to začalo. Egy szomorú példát hadd mondjak. Poviem vám jeden nepríjemný príklad. Említettem, hogy nekem van egy önálló televízió műsorom, Hovoril som, že mám jeden televízny program, ktorý je, ahol én folyamatosan meghívhatok szakembereket, kde ja môžem priebežne pozývať rôznych odborníkov. és a Helyi Pál intézetnek a főigazgatónője A riaditeľka z zdravotného inštitútu Pála Hejma v Maďarsku, aki egyik alkalommal elmondta, ktorá mi raz povedala, hogyha nem volt egy háború, že ak nebola vojna vagy egy nagyobb járvány, alebo väčšia epidémia, ennyi gyereket még soha nem veszítettünk el. toľko detí sme ešte nikdy nestratili. Van egy ilyen slusszpolitikánk, Máme takú politiku, že si dávame hlavu do piesku, hogyha a telefonomról beszélnek, že ak hovoria o mojom telefóne, olyan, mint az anyámnak szívnák. je to také, ako by hovorili škaredé veci na moju matku. És akkor inkább nem is akarom hallani. A ani to nezačujem. És én meg naponta, én már számtalanszor megfenyegettek, abba akartam hagyni ezt a Don Quixote játékot. A ja už denne hovorili o mne, už mi povedali, že nech to, tento boj ako Don Quixote, že aby som to už zanechal, už som tak chcel niekoľkokrát to zanechať. Csak azért nem tudtam, Len preto som to nevedel zanechať, már amikor én elhatároztam, utána mindig 2 helyre hívtak, ahol volt egy rákos, daganatos kisgyerek, lebo keď ja som sa rozhodol, že to už zanechám, tak ma pozvali na 2 miesta, kde bolo malé dieťa s rakovinou, vagy egy 20-30 éves fiatal, alebo 20 alebo 30 ročný mladík, akinek egyáltalán nem szabadna rákosnak lenni. ktorý by nemohol mať rakovinu. És itt van az én zavarom, A tuto je moje rozdielne myšlienky sú tu, mert elfogynak azok a szakemberek, akik doktorra, professzorra kezdődnek a titulusai, lebo už není viac takých odborníkov, ktorých titul sa začína s doktorom alebo profesorom, akik megmernek szólalni. ktorí majú silu, aby povedali svoju mienku o tom. Szintén mondok egy példát. Poviem príklad. Pécsen van egy professzor, V meste Pécs je jeden profesor, aki Bristol Egyetemen dolgozott nagyon sokáig, ktorý pracoval veľmi veľa na univerzite v Bristole. azért jött haza Magyarországra, A preto prišiel domov do Maďarska, hogy a pécsieket megmentse a radartól. aby obyvateľov Péču zachránil pred radármi. Nem is lett radar. Radár ani nepostavili. Tudják, mi lett a hála? Viete, Mi lett a hála? aká bola vďaka? Feljelentették hazaárulásait. Za vlasti zradu dali obvinili ho z vlasti zradou.
Amikor én csináltam vele egy riportot, csak a lakásában tudtuk megtenni. Urobil som s ním reportáž a bolo to možné urobiť iba v jeho byte. Befejezve azt a hazaálló este kicsit elakadtunk ott. Ukončím tú vlastizradu, lebo tam sme troška Ha nem az a postavili. bíró van, aki megkapta ezt az ügyet, Keď nebol by tam ten sudca, ktorý dostal túto vec alebo žalobu, akkor most börtönben van. tak teraz by sedel v base. Amikor én csináltam vele ezt a riportot, Keď som ja urobil tú reportáž, rá egy hónapra po mesiaci 2 munkiszolgáltató fenyegette meg, mu zavolali dvaja mobilní poskytovatelia mobilných služieb, hogy sürgősen fejezze be. aby to veľmi rýchlo ukončil túto svoju činnosť. Úgy hívják ezt a professzort, hogy muszáj megemlíteni a nevét, mert megérdemli. Profesor sa volá, musím vysloviť jeho meno. Kellényi Lóránnak hívják ezt a professzort. Laurent Kellényi. Aki nagyon sok orvost indított el a életbe, On veľmi veľa lekárov vyučil. és ezzel a mi témánkkal kapcsolatosan volt egy doktornő, akinek a disszertációt nekem megmutatta. A v súvislosti s našou témou bola jedna doktorka, ktorej disertačnú prácu mi ukázal. Akinek az volt a fő témája ennek a disszertációnak, A hlavnou témou tejto disertácie bolo, hogy az elektromosság že elektrina és az elektromágneses hullámok, a elektromagnetické vlny, tehát a mikrohullámok, čiže mikrovlny, hogyan hatnak az emberi pihenésre. ako vplývajú na ľudskú nočnú oddych, na ľudský nočný oddych. Ehhez a tanulmányhoz, ehhez előtanulmányhoz K tomuto štúdiu kellett egy olyan eszköz, ami folyamatosan bol potrebný taký nejaký prostriedok, ktorý priebežne egy olyan értéket és olyan frekvenciát adott, poskytoval takú hodnotu a takú frekvenciu, aminek alapján el lehetett végezni ezt a vizsgálatot. na základe ktorého bolo možné urobiť túto skúšku. És ezt a készüléket az Országos Sugárbiológiai Intézet, SSK, A toto zariadenie poskytlo vyhotovilo celoštátny inštitút, ktorý sa s týmto zaoberá. Egyéves vizsgálat után az lett a végeredmény a doktornő által megalapítottakban, A po ročnom skúmaní konečným výsledkom toho, čo skúmala pani doktorka, bolo to, hogy az elektromágneses sugárzás nem hat semmiképpen a pihenésünkre. že elektromagnetické žiarenie žiadnym spôsobom nemá vplyv na náš nočný oddych. És amikor a professzor elkérte ezt a kis berendezést, hogy nézzük meg, hogy milyen frekvenciákat is adott ez, A keď pán profesor požiadal o toto zariadenie, aby sme sa pozreli, že aké frekvencie to dáva, amikor szétszedtek, kiderült, hogy abban semmi sem volt. keď to rozmontovali, vysvetlo, že nič tam nebolo vnútri. 2 kis LED éget és vége. Dve malé LED diódy tam svietili a to bolo všetko. És aki az Országos Sugárbírónak a vezetője, A ten, ktorý je vedúcim toho celoštátneho inštitútu pre skúmajúce žiarenie, az ennek a professzornak a tanítványa. bol žiakom tohto profesora. És egész Franciaországig kellett elmenni, A museli ísť až do Francúzska, hogy elmondja ott négy szem közt a professzorának, aby mohol povedať medzi štyrmi očami svojmu profesorovi, hogy miért kellett ezt csinálni. že z akého dôvodu toto musel spraviť. Ezt csak azért mondtam ezt a példát el, Tento príklad som vám povedal iba preto, hogy ilyen körülmények között kell nekem, že takéto okolnosti, alebo za takýchto okolností musím ja némileg önöknek ezt a problémát átadni, odovzdať nejakým spôsobom vám tento problém, valahogy megvilágosítani, aby ozrejmiť vám, de nagyon-nagyon nehezen megy. ale ide to veľmi, veľmi ťažko. Valószínűleg még nagyon-nagyon, mint említettem, még nagyon-nagyon sok áldozat lesz addig, Pravdepodobne ešte bude veľmi veľa takých ľudí, ktorí z toho budú mať nejaké nedobré budúcnosti.
hogy az emberek ezt a megfelelő helyen kezeljék ezt az egész technikát. Aby následkom toho, aby bolo, že túto techniku ľudia s touto technikou robili na adekvátnom mieste. Mert lehet kezelni. Lebo dá sa to používať na adekvátnom mieste. És én épp észre nem tudom felfogni azt, A ja so svojím mozgom neviem to pochopiť, hogy miért nem lehet ezt az embereknek átadni. že prečo nedá sa to odovzdávať ľuďom a prečo si to ľudia neosvoja. Miért nem lehet megmondani, hogy hogyan védekezz? Prečo sa nedá povedať ľuďom, že ako sa môžu proti tomuto chrániť. Ha más nem, legalább a gyerekeinket figyelnék, hogy ne öljük meg a jövőket. Ak nič iné, aby sme prihľadali na svoje deti, aby sme nezabíjali svoju budúcnosť. Orvosoknak, védőnöknek, Lekári a sestričky, az édesanyákat már minden egyes nap tájékoztatni kellene, amikor megfogontad a leendő kisbaba, by mali každý deň už informovať budúce matky, keď už majú v sebe počaté dieťa, hogyha ezekre nem figyel oda, že keď na toto nebude dávať pozor, az a leendő kis élettel mi lesz a következménye az egészségére. tak aký bude mať dôsledok na ten malý život. És megint a sok közül A ešte poviem príklad z mnohých. csak egyetlen példát hadd mondjak. Jeden. Az izraeli Weizmann intézet Inštitúcia Weizmann v Izraeli háromszor jelentette meg a legnagyobb egészségügyben, Nature-nek hívják. trikrát publikoval v najväčšom zdravotníckom časopise Nature sa to volá, Hogy azok az édesanyák, že tie matky, akik az áldott állapotban, ktoré sú, keď sú tehotné, naponta 2 órát telefonál folyamatosan, denne priebežne telefonujú 2 hodiny, vagy ilyen wifi környezetben van, alebo žijú v prostredí, kde je Wi-Fi, vagy az említett problémák közül bármelyiket, amit említettünk, ott van, alebo ktorýkoľvek z problémov, o ktorom som hovoril, tam existuje, annak elkerülhetetlen, bude mať to za dôsledok nutný, hogy a kisbabája že jej dieťa ne legyen viselkedészavaros. bude mať problémy Már 6 év alatt. so svojím charakterom, s postojom. Nekem nagyon sok barátom van iskolaigazgató, Mám veľmi veľa priateľov, ktorí sú riaditelia škôl, akik elmondják, ktorí mi hovoria, hogy az osztályoknak a közel 70-75%-a már viselkedészavaros. Že v triede 70-75% žiakov majú problémy s správaním sa. Én járom az általános iskolákat, Chodím po základných školách, olyan helyeken, ahol az igazgatók egy kicsit empátiával vannak ellátva. tam, kde riaditelia majú nejakú empatiu. És ilyenkor összehívják az 1-től a 8 osztályig a gyerekeket a tornaterembe, A vtedy všetkých žiakov odvolajú do jednej miestnosti és tessék elképzelni, a 40 perc alatt, meg az 50 perc alatt a gyerekeknek el lehet mondani, a predstavte si, že za tých 40 alebo 50 minút dá sa povedať deťom, hogy ezt a technikai világot hogyan kell őneki kezelni. že s týmto technickým svetom ako treba správovať tento technický svet detí. A másik, ami még egyel följebb van, egy iskolával följebb, a középiskolában. Druhá vec sú stredné školy, A 17-18 éves korosztály, veková kategórie 17-18 rokov, aki mindent tud, ktorí už vedia všetko. őket is úgy le lehet kötni, és meg lehet szépen magyarázni, Dá sa aj ich všetko im povedať, aj odovzdať všetku informáciu ész érvekkel, s dobrými argumentmi, mérésekkel bizonyítva, s dokazujúcimi meraniami, hogy ennek előbb-utóbb mi a következménye. že tieto aké budú mať následky. És ezek a gyerekeink higgyék el zsenik, mert rögtön értik az A verte mi, že naše deti sú géniovmi, lebo všetkému okamžite rozumejú. Csak egy baj van,
És itt van a jelentőség a mi jelenlétünknek. Problém je iba jeden a význam, že sme tu, je v tom zakotvené. Hogy az önök szülei nem tudták ezt elmondani senkinek, Že vaši rodičia nikomu to nevedeli povedať, mert nem volt. lebo vtedy taký problém neexistoval. Önök meg senki nem tanította meg, A vás nikto nenaučil, mert a mai napig nem tanítják. lebo do dnešného dňa to neučia. Itt van a legnagyobb problémánk. Najväčší problém je ten, A másik pedig az, hogy mindenki, minden említettem, a druhým problémom je to, čo som už naznačil, foggal, körömmel ragaszkodik a telefonjához, každý az iPhone-jához, iPodjához, potrebuje a musí mať u seba svoj mobilný telefón, iPhone, iPad, iPod. és észre se veszi, hogy a 24 órában kb. 12-16-ot ezzel töltötte. A ani nezbadá, že z 24 hodín asi 22 má pri sebe takéto zariadenie. Azt veszi észre, hogy nincsen kedve, A potom vidíme na ňom, že nemá chuť do života, nemá Ideges. náladu, je nervózny, agresszív, je agresívny. a munkába hazamegy, már nincs kedve a feleségéhez, gyerekéhez, Keď príde domov z práce, tak nemá chuť sa porozprávať s manželkou ani s 5 perc deťmi. alatt össze lehet veszni az a legkisebb apróságon, Za 5 minút sa dá sa pohádať na najmenšom probléme aztán már jól elválunk. a potom podáme žiadosť o rozvod. És itt sérülnek, stb. Tehát számtalan a probléma, itt a vége, nem akarok tovább. Veľmi mnoho problémov, už nebudem sa s tým veľa zaoberať, dám za tým bod, Mert a megoldásról szeretnék egy pár mondatot mondani, lebo o riešení by som chcel povedať niekoľko viet, mert a Jóisten megadta. lebo Pán Boh nám to dal. Méghozzá az úgynevezett, úgy hívják, hogy mezitlábadás. A to, že aby sme chodili bosí. Megvan? Ugyanis elfelejtettük, hogy honnan jöttünk, Lebo sme zabudli na to, že odkiaľ sme prišli, mert a természet a mai napig megadja azokat a elektronokat, lebo príroda nám aj do dnešného dňa dáva tie elektróny, amit folyamatosan bennünk meg tudja teremteni azt az egyensúlyt, ktoré v nás prostredníctvom týchto elektrónov náš ľudský organizmus vie urobiť tú rovnováhu, hogy mindazokat, amit ma itt beszéltünk nagyjából, csak érintettük persze, aby tie problémy, o ktorých sme dneska hovorili, a mi szervezetünkben v našom organizme, ne tudjon elváltozás elődni. tieto problémy neboli schopné dôsledkom týchto problémov, aby nevznikali rôzne choroby. Hogy a mezőlábadásnak mi a jelentősége, mekkora fontossága Čo van. je významom, ako je dôležité to, aby sme chodili bosí. 14 kutatóintézet külön-külön lektorát jelentése van nálunk. My máme u seba lektorované hlásenia od 14 inštitúcií, ktoré sa zaoberali výskumom. 1 órás mezitlábadással, tehát ha kimennek a természetbe és érintkezzenek az anyafölddel, Keď po jednej hodine chodenia bosí, keď budete vonku a budete sa dotýkať zeme, ezeket az összecsapódásokat, amiről beszéltünk itt a vér okán, tieto pritiahnutia z rôznych polí k sebe, o čom sme sa rozprávali, že v jednom má negatívne, druhé pozitívne pole. 1 órán belül Do 1 hodiny alebo za 1 hodinu nincs az a vérhigító, nedokáže žiadny liek, ktorý je na hustú krv, ami olyan eredményeket tudna elérni, nedokáže žiadne také výsledky, mint amit önök a 1 órás mezitlábadás ktoré dosiahneme tým, že budeme hodinu chodiť bosí po zemi. Az az oka, meg számtalan még ilyen szimptomát helyre tud állítani, A ešte mnoho takýchto symptómov urobí, alebo zlepší, alebo vylieči, a to dôvodom toho je to, mert 2 dolog történik a mezitlábadásokon. pri chodení bosí sa udejú dve veci. Egyik az, hogy a bennünk lévő test feszültséget Napätie tela, ktoré nosíme v sebe, másodperceken belül kivezeti, za niekoľko sekúnd je odvedené
z nášho organizmu. De ami ugyanilyen fontos, ha nem fontosabb, Ale čo je takisto dôležité, alebo nie ešte dôležitejšie, hogy a Föld felszíne tartalmazza že povrch Zeme obsahuje azokat a szabadon mozgó negatív elektronokat, tie negatívne elektróny, tie negatívne voľné elektróny, ami belőlünk hiányzik az egyensúlyhoz. ktoré my v sebe nemáme k tejto rovnováhe. És ezt már minden orvos, aki ezzel foglalkozik, Ak už každý lekár, ktorý sa s týmto zaoberá, elismeri, s tým súhlasí hogy az elektron egyensúlytalanság a uznal, že nerovnováha týchto elektrónov rengeteg degeneratív betegségnek az elindítója. je spúšťačom mnohých degeneratívnych chorôb. Felsorolni is nehéz. Ani vymenovať je to ťažké, aj vymenovať. Ilyen egyszerű a megoldás, Takéto jednoduché je to riešenie. erről szoktuk mondani, olyan egyszerű, mint a pont. O tom sme hovorili, zvykli sme hovoriť, že jednoduché je to ako bodka. Erre megint csak egy példát hadd mondjak, hogy valóban Príklad vám poviem, že naozaj volt egy betegünk, nekem egy betegem, mal som jedného pacienta, akinek az édesanyja is eljött, ktorého prišiel aj jeho matka akinek az ő édesanyja a matka tej matky egy ilyen jósult, vagy mondjuk ez. bola veštičkou Igen, aki azzal kezelte az embereket, a liečil ľudí takým spôsobom, hogy a 8 gyerekek közül, že z 8 detí, aki rájött, az eddig ásott egy gödröt, hogy eddig érjen a lába, ktorý mal čas, tak vykopal jamu v zemi, aby mu dočahovala táto jama do podkolenia, alebo pod kolená. utána betemették a lábát, tehát majdnem térdig, Následne do toho kolena mu nahrnuli zem, meleg vízzel megöntözték, naliali na to teplú vodu, leütette, povedali, že nech si ez a hölgy sadne. mellé ült, Táto dáma si sadla k nemu és 2 órán keresztül csak beszélgettek. a po 2 hodiny iba sa rozprávali. 2 óra múlva ez a hölgy meggyógyította azt, akit kereste. Za 2 hodiny táto dáma vyliečila tohto chlapca, Illetve az anyaföld. respektíve naša zem ho vyliečila. Számtalan olyan levelet kapok, Obrovské množstvo takých listov dostávam, amikor top menedzserek keď top manažéri besokalnak a napi életbe, už majú dosť svojho každodenného života és megtehetik, mert van pénzük, a môžu si to dovoliť, lebo majú peniaze na to. elmennek olyan helyre, ahol nincs ember, Idú tam, kde nie sú ľudia, nincs technika, nie je technika, csak a természet. iba príroda. És akkor egy év múlva A po roku az az ember, aki előtte olyan volt, mint egy állatorvosiló, ten človek, ktorý mal toľko chorôb ako kôň na veterinárstve, ma egészségesen visszatér az életbe, je úplne zdravý a tak sa vráti do života és semmi más nem tud a gyógyítő, csak a természet. a žiadného liečiteľa nemal iného, iba prírodu. Kedves mindannyiak, ez ingyen van. Drahí prítomní, je to zadarmo, Csak tessék kimenni a természetbe, iba chodte von do prírody, rúgják el azt a rohadt cipőt, dáte si dole boty és meglátják, nem fognak magukra ismerni 2 órán belül. a za 2 hodiny uvidíte, že sa nespoznáte. Menjenek el műszerre, ellenőriztessék le. A potom chodte, dajte si zmerať s nejakým zariadením, Előtte nyugodtan lehet venni vérképet, megcsináltatni, hogy milyen volt. predtým si môžete dať urobiť krvný obraz, že És aký ste csinálják meg mali. 2 óra múlva úgy szintén, hogy A za milyen 2 lett. hodiny takisto si dajte urobiť krvný obraz, že aký je vtedy. Higgyék el, döbbenettel fognak. Verte mi, budete sa veľmi čudovať. Döbbenettel fogják tapasztalni azt, amit látnak. To, čo budete vidieť. Van egy baj. Jeden taký problém existuje avšak. Itt a mi égővőkön, tehát ahol mi itt élünk, Tu, kde žijeme my, maradt egy 3 vagy 4 hónap, amikor megtehetjük ezt. máme 3 alebo 4 mesiace vtedy, keď to môžeme urobiť. Marad meg 8, amikor nem. A ostáva 8 takých mesiacov, keď si to nemôžeme urobiť. Erre a 8 hónapra mi A na týchto 8 mesiacov my megtaláltuk a megoldást, sme vynašli riešenie, alebo našli riešenie. ma mindjárt fölmegyek azt. Za chvíľu vám to ukážem. Tehát a számítógépes munkahelyekre is, tehát aki számítógép előtt dolgozik, Aj akkor na az 10 órát. pracoviskách, kde
človek robí s počítačom 8 alebo 10 hodín, tehát az ő részére is, aj vám, aj pre týchto ľudí, és az éjszakára is, hogy aj na noc, minden reggel frissen, regenerálódtan tudjon ébredni. aby sme mohli každé ráno vstať tak, že už sme regenerovaní. És így lehet aztán 120 évet élni. A takto sa môžeme dožiť 120 rokov. Miért? Prečo? Mert ha én minden éjjel Lebo keď ja každú noc regenerálódok, sa budem regenerovať, kijavítom az egész nap összeszedett hibáimat, vylepším všetky chyby, ktoré cez deň u mňa sa nakopia, ez holnap is így lesz, tak to bude aj zajtra, meg jövőre is, aj budúci rok, meg 50 év múlva is. aj za 50 rokov. És akkor mindegy, hogy milyen technikát szabadítanak ide ránk, A je to jedno, že na budúce akú techniku na nás budú tlačiť, mert úgyse tudjuk elkerülni. lebo nevieme, aj tak sa tam tá technika dostane, De legalább túl tudjuk élni. ale môžeme to prežiť. Ebből szerettem volna önöknek itt ma egy kis üzenetet adni, Z toho chcel som vám niekoľko informácií poskytnúť, mert ennek az egész problémát csak tulajdonképpen éppen csak érintettük. lebo celý problém iba sme sa na malom území sme sa to dotkli, Én erről, ha akarják, 2 napon keresztül tudok beszélni. lebo ja keď chcete, tak viem o tom rozprávať aj 2 dní, Már nem teszem. ale neurobím to. Nem tudom, Péter, mennyi időnk van még? Neviem ešte, koľko máme času. Pol hodiny, 40 minút. Mert megmondom őszintén, azt szeretném én, Ja by som ešte chcel, hogy önök kérdezzenek. aby ste sa ma pýtali, Tehát senkiben nem maradjon olyan kérdés, amit esetleg nem tudod feltenni, aby neostalo vo vás taká otázka, ktorú ste nevedeli vysloviť és akkor esetleg zobor keletkezik a fejébe. a potom ešte budete mať nejaký problém. Na, akkor mehetünk. Vážený, Takže môžeme. prosím vás pekne, ochrana telefónu, toto čo... Szeretném itt ez a telefonvédelem. Na, ez, Či to ruší elektroniku? Ezt az elektroszmogot valahogy megzavarja. szabad egy pillanatot? Môžem? Köszönöm. Ďakujem. Nagyon köszönöm ezt a kérdést, Ďakujem vám za otázku. mert legalábbis Magyarország V Maďarsku aspoň tele van mindenfajta őrülettel. je tam prítomných obrovské množstvo rôznych čúd alebo tajomností. Ugye ez súlyos problémád, amiről ma itt beszéltünk, O čom sme sa dneska rozprávali, je to obrovský problém. és erre azok kattantok rá első körbe, A v prvom okruhu na to vynašli riešenie tí, akkor nem kellett volna. ktorí nemuseli sa hlásiť. Többek között egy ilyenekkel, ami rá van ragasztva mesed a Medzi telefonra, inými, to, čo máte vy na telefón nalepené, nem a telefont kell védeni, nie telefón musíme chrániť, önt. ale vás. Ez egy intelligens kis jószág. Je to inteligentné zariadenie. Ha ön ráragasztja ezt a valamit, Ak nalepíte na tento mobilný prístroj jelen toto, pillanatban ez a telefon tak v súčasnosti tento telefón úgy veszi, hogy elvitték az antennát még messzebb. takto berie, že Anténa. anténa je ešte ďalej, ešte vzdialenejšia ako predtým, ako to bolo. Mit csinál minden híváskor, fogadáskor? Čo robí pri každom telefonovaní? Még nagyobb teljesítményre kapcsol, hogy Budeme ešte mať tudja érni ezt a leárnyékolt részét. ešte väčší výkon, aby keď toto je už zalepené, aby cez väčší výkon sa dostal k anténe. És ez kapja az ön feje. A Ezt a vaša megnövekedett hlava, teljesítményt. tento zvýšený výkon dostáva vaša hlava. És ennek tud a következménye lenni, A dôsledkom toho môže byť, csak kettőt hadd említsek, iba dva veci vám poviem. egyiket gliomának hívják, Jedno sa volá glioma, glioma, blastoma, igen. A másik meg úgy hívják, hogy fültőbeli dagálat. a druhý je Akusztikus neurima. akustická neurína. A to prvé bolo čo to je? Tessék levenni ezt A ďalšie by bol plastoma? glioma. Glioma. To je čo? És ez Agydaganat. nádor, mozgový nádor. A másik pedig akkor már, hogy beletetszed vinni ebbe a telefonba itt, hogy mit tud kezdeni, Akkor ez egy életezés. Tehát még rosszabb. je to životu nebezpečné. Tessék elmenni róla, higgyel, jobb lesz. Zoberte to, dajte to dole preč, veď verte, že to bude lepšie. Köszönöm. És alakítő vette meg, beszélgessen el vele. A ten, od ktorého ste kúpili, tak porozprávajte sa s ním. A másik még egy probléma, csak egy mondatot hadd mondjak. Ešte vám jednu vetu poviem. Óriási
probléma az, hogy Obrovským ennek problémom a je to, készüléknek a sugárzásának a hatására že pod účinkom vyžarovania tohto prístroja egy nagyon fontos védelmet tud megbontani. vie sa dostať do jednej veľmi dôležitej ochrany. Ezt úgy hívják, hogy agyvérgát vagy véragygát. Nazýva sa to zábrana proti agyvérzés elleni gát, vagy ilyesmi. Nem, ez úgy hívják a véragygát. Ez a neve hivatalosan. Vér, kötőjel, agygát. Vér, És latinul. vér, agy. Bohužiaľ neviem, že toto je doslovne, asi to nebude to isté, čo by, ako sa to volá. Je to zábrana Elmondom másképp. Az agyunkban v našom mozgu. minden érhálózat, ami benn van, Každý ten cievný systém, ktorý a máme v legkisebb mozgu, kis kapillárist is, aj najmenší kapilárny, egy ilyen hármas szülővel van ellátva. obsahujú taký trojfilter, Azért, hogy semmi olyan anyag ne kerülhessen be az agyunkba, aby do mozgu sa nám nedostal, žiadna taká látka sa nedostala, ami bármilyen problémát okozhat. ktorého dôsledkom môže byť akýkoľvek problém. Most ez a megemelkedett sugárzás, meg a folyamatos telefonálásnak a hatására V dôsledku zvýšeného výkonu a zvýšeného času telefonovania képes megbontani ezt a védelmet, je tento flip je schopný narušiť túto ochranu és akkor a vérünkből, a z našej krvi, ha bekerül mondjuk az albumin, ak sa dostane albumín, az egy fehérje, je to bielkovina, bármikor el tudja tömíteni az ingerbe átvitetett oxonoknak hívják. Kedykoľvek. Az idegpályáknak a belsejében vannak üreges, ott mennek az elektronoknak a sokassággal, tehát oda be tud kerülni az a fehérje. Kedykoľvek táto bielkovina sa vie dostať do dutiny, ktoré prichádza alebo sú v kontakte s nervovými bunkami. Ennek az eredménye Alzheimer, Výsledkom je Alzheimerová choroba, Parkinsonová choroba, szklerózis multiplex. skleróza multiplex. És van a legújabb, most A járványszerűen terjed, A teraz je to ako epidémia, úgy hívják, hogy ALS, volá sa to ALS. amiotrófiás laterális szklerózisnak a rövidítése ez, Je vagy to Blue Graham betegség. choroba Lou Gray. Biztos önök is látták már a televízióban vagy a YouTube-on, Určite ste videli v televízii alebo na YouTube, jegesvízzel öntögetik magukat, hogy felhívják a figyelmet a világnak erre. alebo že ľudia na seba dávajú ľadovú vodu, aby hovorili o tejto chorobe. Ez az ALS azt jelenti, hogy azok a motorikus idegek A to znamená, že tie motorické nervy levénulnak. ochrnú. Nem tud nyelni, Nevie nem tud hltať, lélegezni, nevie dýchať és halál. a následkom je smrť. Ezért nagyon ellene vagyok az ilyen valaminek. Preto som veľmi proti takýmto veciam. És a többi, van még A folytatás. tak ďalej ešte má to aj pokračovanie. Pardon. Ja som sa chcel spýtať, Azt szerettem volna kérdezni. budeme sa musieť chrániť pred tou technikou, vznikne nový odbor, Védekeznünk kell a technikával szemben. Keletkezik majd egy új szakma, ochrana človeka v rámci životného prostredia. az ember az élet a környezeten belül, vagy a környezetvédelem belül az embernek a védelme, A nazval by som to bioklinika, és nevezzük el bioklinikának, ktorá bude stáť proti tej technike. amely ugye a technikával szemben fog majd állni. Naučí ľudí, Megtanítja az embereket arra, ako ste správne povedali, ahogy ön is helyesen mondta, ako sa chrániť hogy hogyan védekezzünk prírodnými metodami, természetes módszerekkel, nielen liečiteľskými, nem csak egy gyógyító módszerekkel, ale aj tými úplne jednoduchými. hanem azokkal az teljesen egyszerű módszerekkel is. To bolo aj chodenie po zemi. Ahogyan a mezitláb járás. A toto treba rýchlo deťom a všetkým vysvetliť, És ezt ugye gyorsan el kell magyarázni a gyerekeknek és az összes többinek, jak ste vy správne povedali, ahogy ön is v helyesen školách, mondta, ezeken az začali iskolákban, učiť
hogy erre tanítsuk meg őket. Ja som to nazval ako návrat k prírode. Én úgy neveztem, hogy visszatérni a természethez, A to nám možno pomôže. és lehet, hogy ez segít majd rajtunk. Így van. Anna, értetek? Azt a szakmát Ten odbor kellene komolyabban venni, amit úgy hívnak, hogy épületbiológia, museli by sme brať ešte vážnejšie, ktorý sa illetve nazýva környezetbiológia. biológia budovy alebo biológia prostredia. Minden egyes embernek a legszűkebb lakóterében V užšej alebo najúžšej domácnosti každého človeka műszereknek a segítségével pomocou prístrojov alebo zariadení meg kellene állapítani, hogy mekkora veszélyben van. by bolo potrebné určiť, že aké je tam riziko. Ez a legfontosabb. Toto je najdôležitejšie. Azért is mondom ezt, Aj z toho dôvodu vám to hovorím, mert a legújabb trükkök azok, lebo najnovšie triky sú také, alebo tie, ezeket a mobil átjátszó állomásokat, že tieto mobilné stanice, ktoré dávajú ďalej tú komunikáciu, átszerzek. tie preformujú, alebo urobia to ako neviditeľné, aby to bolo neviditeľné ľuďom. Kémények, Ako napríklad komín, urobia z toho komín, alebo urobia z toho nejaký strom, templomtornyok, alebo kostolné veže, neonreklámok belseje, dávajú to do vnútornej časti neónových reklám és a többi. a tak ďalej. Ha nem látja, nem zavar sem. Keď to človek nevidí, tak nikomu to ani nevadí. Hogy a környékben, ahol To, že v okolí bude zomierať veľké množstvo ľudí, őket nem érdekel. ich to nezaujíma. Ez lenne fontos, az épületbiológia. Preto je dôležité tá biológia budovy És a természet. a takisto príroda. Ja som kedysi chcel ten projekt spustiť. Én valamikor el akartam indítani ezt a projektot, Ekologická domácnosť. és elneveztem egy ökológiai háztartásnak, Súčasťou bol ekologická audit. egy ökológiai ellenőrzés lett volna ennek a része, A ten by nám ukázal, az megmutatta volna nekünk, kde žijeme. hogy hol élünk, Objektívne. objektív módon. Je to To je dôležité. môj cieľ, ale nie som za komunikáciu. Ez a célom, de még ehhez még nem jutott a válasz. Ha kell segíteni. Ak potrebujete pomoc, tak vám pomôžem. Ja sa ešte spýtam o proste, že treba chodiť, keď sa dá letia, tak bosí. Teraz Ugye bosí azt sa mondta, hogy myslí iba akkor po zemi, po pôde, alebo taký z tých, čo má chodiť bosí aj po asfalte, po ceste. azt jelenti, hogy a mezitláb járunk, akkor szükséges, hogy a földön járjunk, vagy az aszfalton is lehet, vagy más... Földön, anyaföld. Na zemi, po zemi. To je jednako, aj? A természet. Ale nie po asfalte, no normálne. Práve po hlíne a tak. Áno. Dobre, ešte povedal tedy, že čas roka môžeme a že nám potom povie tých 8 mesiacov, Ugye ezt most máme azt tetszett mondani, hogy a bizonyos hónapokban járhatunk kint, és a 8 hónap alatt, hogy mi a teendő, hogy azt majd... Már hóban nem lehet járni. Lebo v snehu nemôžeme bosí chodiť. No, na ľudí, Oda jár. Nemôžeme, lehet. Takže tých zvyšných 8 mesiacov, čo máme robiť? És aztán fennmaradó 8 hónap alatt, akkor mi hogyan járjunk? Ukážem vám. Még itt egy úr akart még valamit kérdezni, közben meghallgassam, vagy mondhatom? Nem mondtad, hogy... Páči sa. Som sa chcel opýtať, ako na nás vplyvá ten magnetický pól Zeme, on sa aj posúva. A Földnek a mágneses tere hogyan hat ránk, hogyha az el is mozdul? Van nekem ezzel a földmágnesességgel problémám. Mám s tým problém, s týmto magnetickým polom Zeme. Az elmúlt évtizedekben V minulých 10 ročiach a természetgyógyászat ernyője alatt pod záštitou prírodného liečiteľstva rengeteg olyan szakember, idézőjelben mondom, veľmi toho mnoho takzvaných odborníkov jelent meg prišlo do prostredia, alebo k nám ako liečiteľia, pálcával, takýmito ingával, rôznymi prostriedkami liečiť. akik mindig megállapították egy lakótérbe, lakásba, A zisťovali v domácnosti,
hogy ott van vizír, že je tam vodná... Hartmann, lej, nem akarom végsorolni, mert 19 ilyen fajta van. A 19 takýchto vecí a tam to zisťovali, že kde to je a čo tam je. Megint csak egy példát mondjuk, hogy miről beszélek. Poviem vám príklad, že o čom hovorím. Nemrégen találkoztam egy 80 éves házaspárral, aki engem hívott. Nedávno som sa stretol, zavolali mi s 80-ročným párom a zavolali mi, aby som urobil meranie. Aki előttem, ott volt egy hölgy, aki mérte a lakáspálcával. Predo mnou bola tam jedna dáma, ktorá merala s paličkami. És 10 perc alatt készített egy kockás papíron. A za 10 minút vyhotovila na kockovom papieri, na štvorčekovom papieri Egy olyan rajzot. Taký nákres. Hölgyek biztosan ismerik a Burda szabásmintát. Dámy určite poznajú časopis Burdu a na tom to bolo. Ugye ismerik, ugye? Určite to poznáte. Emberi észre is nem lehet kiakadni rajta, annyi vonal van rajta. Je tam toľko liniek, že nedá sa pochopiť, že ktorá kam vedie. Ezen a papíron is így volt. A na tomto papieri bolo takisto mnoho čiar. És akkor ilyen nagyképűen átadtam a 82 éves idős házaspárnak. A tomuto 82-ročnému párovi odovzdala tento papier. Ez a baj. Problém vyzerá takto. Egy hétig nézte a két kis öreg. Starí ľudia týždeň sa na to dívali. Te mama, hol élünk mi 60 éve? A sa pýtali, že mama, kde žijeme my 60 rokov? Ezzel azt akartam elmondani, hogy ilyen emberek óriási kárt tettek az embereknek a gondolkodásában. Takíto ľudia urobili veľmi veľkú škodu v myslení ľudí. Mert utána hív még egyet, meg még 5-öt. Lebo následne potom zavolá ešte jedného takého, alebo ešte 5 takých. És akkor mind a 6 más mond. A všetci a 6 povedia rozporné veci, niečo iné. A Föld mágnesességnek nagyon nagy jelentősége van. Magnetické pole Zeme má obrovský význam. Ennek is megvan az objektív, tehát a műszerekkel ellenőrizhető értéke. Má takisto objektívnu hodnotu, ktorá sa dá skontrolovať s prístrojmi. És lehet ezt mérni. A takisto sa to dá merať. Van hozzá egy etalon. Je k tomu jeden etalon. Többek között Magyarországon a Tihanyi Obszervatórium. Medzi inými aj observatórium v meste Tihaň v Maďarsku, aki 5 perces frissítésekkel, ktoré aktualizuje svoje dáta každých 5 minút, hogy ennek a régiónak jelen pillanatban, tehát beleértve a Szlovákiát, tento región aj so Slovenskom, mennyi a földmágneses értéke jelenleg? V súčasnosti, akú má hodnotu vyžarujúceho magnetického pola. Ez egy etalon adat. Toto je etalónový údaj. Nekünk viszont az lenne fontos, avšak pre nás by bolo dôležité to, hogy ott, ahol önök élnek, alszanak, že tam, kde vy žijete a spíte, ott mennyi ez az érték. Aká je hodnota tam. Ez a műszer úgy működik, ami nálunk van. Prístroj, ktorý mám u seba, funguje takým spôsobom, mint egy komputer tomográf. Ako tomograf s kompjútrom. Az érzékelője, tehát a szonárja, jeho čidlo, amivel felszerelhetjük azt az adott területet, amit mérni szeretnénk, mondjuk éppen egy ágyat. S ktorým narežeme také malé kúsky, napríklad posteľ. Ez a készülék megállapítja, zistí, alebo určí, hogy azon a fekhelyen, ha ezt a példát veszünk, na tej posteli, keď mekkora ez a földmágneses érték, aká je hodnota magnetického pola Zeme, és azon a helyen van egy elváltozás, a keď na tom mieste je nejaká odlišnosť, akár csak egy nanotesla értékbe is, i keď v hodnote 1 nanotesly, az centiméter pontosan megállapítja, hogy hol van az az eltérés. Na 1 centiméter presne určí, že kde tá odchýlka je. És mekkora az eltérésnek az értéke. A aká je hodnota tej odchýlky. Ugyanis ezeknek folytatom még ezt, hogy utána mind, amit mérünk, ennek a műszernek a memóriája. A všetko to, čo meriame, dostáva sa do pamäte tohto prístroja. Ez mind adatok formájába tárolja. A je tam udržované ako údaje, És amikor végeztünk, akkor feldolgozzuk számítógépre. A keď sme ukončili, tak to dáme a spracujeme v počítači. Ami megjelent egy 3-dimenziós képen.
čo nám zobrazí trojdimenzový obraz alebo graf. És akkor mindenkinek meg lehet mutatni, amit kinyomtatunk. Čo aj vytlačíme a každému to môžeme ukázať. Ugye íme itt alszol és ez a probléma. A že tuto spíš a taký je tento problém. Vagy éppen nincsen semmi. Alebo nie je žiadny problém. A problémának a zömét väčšiu časť problému, tudják mi okozza? viete čo, za čo môže vo väčšej časti problémov? Általában a legtöbb az a vas, ami benn van a betonban, ami fölé ment, vagy éppen a alzatott Je to železo, ktoré je v betóne. vas, ami benne van. Železo. A elektromos vezetékek, Elektrické vedenia, csövek, potrubia stb. a tak ďalej. Tehát tulajdonképpen tud keletkezni egy elektromágneses többlet, Takto vznikne nadmerné množstvo elektromagnetického pola vagy elektromágneses hiány. alebo nedostatok elektromagnetického pola. Egyik se jó. Ani jeden z týchto není dobré. Tehát nekünk egy homogén területet kell kialakítani, Musíme zriadiť homogénnu oblasť és akkor ekkor tud alul pihenni a szervezet. a vtedy vie spať alebo organizmus regenerovať sa. Hogy aztán ez a többletet, hogy én hogyan hívom, Vizérnek, Hartmannak, Že ako ja budem nazývať vagy éppen Jánosnak, ten príliš mindegy. veľké množstvo toho elektromagnetického pola, to je jedno, že buď to nazývam ako vodná, že je to že aký problém, ako to nazývame, je to jedno, ale je tam príliš veľké množstvo toho elektromagnetického, alebo hodnota veľká elektromagnetického pola. Ennyit az elektromágnesességről, Toľko. tehát természetes elektromágnesesség. Ešte chcel opýtať. Azt szeretném még megkérdezni. Horia vodopády, že ionizujú? Igaz az, hogy a hegyek és a vízesések ionizálnak? A vízesések igen. Vodopádi hely, Hory nie. és a hegyek nem? A hegyekben is ott van a anion, tehát anion. Ott van. Anion je aj v horách. Minden tavasszal itt van nálunk is. Každú jar, ale aj máme to aj u Csak nás. általában se Pozsonyban, se Budapesten nem lehet érezni. Avšak ani v Budapešti, ani v Bratislave to není cítiteľné. Természetben igen. V prírode hej. Niektoré hory majú železnú rudu. És mi van akkor, hogyha vasérc van valamely hegységben? Akkor az elektromágneses többlet magasabb. Je tam vyššia hodnota elektromagnetického pola. Ha víz van, akkor meg kevesebb. A keď je tam voda, tak je to nižšia hodnota De elektromagnetického olyan, pola. hogy vízír van alattam, mit tudom én, 50, meg nem tudom hány méterre, meg 10 méterre, meg 5 méterre, és akkor engem befolyásol, az hülyeség. Ale to, že podo mnou v hĺbke 50 metrov je vodný tok a že mňa to ovplyvňuje, to je blbosť. Én a sziget közben lakom Győr mellett. Ja bývam pri meste Győr medzi dvoma medzi dvoma kanálmi Dunaja. Ami azt jelenti, hogy vagy tavasszal, vagy ősszel, de úszunk. To znamená, že buď na jar, alebo na jeseň, ale vyplaví nás to. Tehát van bőven vízöblítés alattunk, Pod nami je dostatočné množstvo vodného toku. mert a pince az mindig ázik, V pivnici je vždy voda, väčšie množstvo vody és meg élünk. a ešte žijeme. Vagy tessék Velencére gondolni, Alebo myslíte, alebo keď budeme hovoriť o Velence. igen, Aki ismerek olyan, o Benátkach és ismerek olyan embereket, aki 90 éves. a poznám takých ľudí, že 90 rokov majú a vždy tam žili a ešte stále žije. Tehát ezek egy olyan paradigmát kellene váltani ebbe, ami nagyon nehezen megy. V tomto by sme mali zmeniť paradigmu a to ide veľmi ťažko samozrejme. De Ešte predsa zodpovedať na tú otázku predtým, tých 8 mesiacov, čo máme robiť. To je pre A vás hölgy azt dôležité. kérdezte meg, hogy az 8 hónap alatt, hogy mit is tegyünk az ott, amikor most mutatom. Teraz vám ukážem. Tehát kétfajta termékkel lehet ezt a mezitlábadást pótolni, Na tých 8 mesiacov môžeme urobiť egyik a munkahelyekre van, dva Tam produkty máme na számítógép to, előtt, aki je to reggeltől na pracoviska, estig dolgozik. keď niekto pracuje celý deň s počítačmi. ezt oda kell tenni az asztalra, ahol éppen a számítógépen egérrel dolgozik. Treba dať na stôl, kde pracujete s myšou. Ez a közel 4 méteres az a spirálvezeték. Tento vodič má asi 4 metre.
ezt be kell pattintani. Treba si to tam nakontaktovať. Ezt pedig be kell dugni abba a konnektorba. A treba to dať do tej zástrčky. Árammal nem érinkedik. Ináč toto není, do elektriny to nejde, alebo elektronický prívod to nemá, iba uzemnenie. Tehát csak a földelése. Tak kde to dať tú koncovku? Do zástrčky, ale umelohmotné, tieto vývody má umelohmotné, iba uzemnenie má skontaktované. Takže tam nebude mať elektrinu, prúd. És mi garantáljuk, hogy amilyen frissen bemegy dolgozni, zaručujeme, že ako čerstvo pôjdete ráno pracovať, délután olyan frissen fog hazamenni. po obede takisto čerstvo pôjdete domov. És mindegy, hogy ott van előtte a Wi-Fi, a je to jedno, či budete mať pred sebou Wi-Fi aj rôzne počítačové zariadenia. Tehát ennek a hatása nem engedi meg azt, hogy bármilyen elváltozást okozzon a... Účinok tohto produktu nedovolí, aby vo vás nastala akákoľvek odchýlka. És ennek van egy éjszakai változata. A tento produkt má aj nočnú variantu, ami tulajdonképpen ugyanezt a cél szolgálja, csak az éjszakai pihenést tudja. Ktorého účel je taký istý, len nočný spánok spravuje. Hogy a szerver tud pihenni, že ľudský organizmus vie tud sa regenerovať, így van, és kijavítani azokat a hibákat, ami napközben történt a szervezettel. A vie tie chyby nejako dať do poriadku, ktoré do ľudského organizmu sa dostali cez deň. És hol lehet ezt megvásárolni? U mňa. Jó, nem működik. Parancsoljon! Páči sa. Vyrovnáva to elektromagnetické pole? Kiegyenlíti az elektromágneses teret ez? Nem, az egy másfajta. Nie, to je inakší produkt. Az egy másfajta. De az is van. Ale taký máme. Mohla by nejaká sopečná hornina, ktorá obsahuje napríklad veľa kremíku a ďalších minerálov? Van egy olyan vulkáni eredetű kőzet, amelyik sok krémik, szilícium? Szilíciumot tartalmaz és egyéb ásványanyagot. Byť vhodná pre človeka, ako má určite pozitívne vlastnosti. És pozitív tulajdonságokkal bír, valahogy jótékony hatása lehetne az emberre? Igen. Formentráriku, a či by mohla mať pozitívne účinky na neutralizáciu trošku, či by mohla napomôcť tej neutralizácii vyžarovania toho. És például a mobiltelefonnak a kis sugárzására lehetne ez neutralizációs hatás? Elvileg igen. Posztaki hely. Aj keď kremík možno. Az szilícium is lehetne. A szilícium, meg a szilícium-dioxidnak rendező hatása van. Ez nagyon fontos. Kremík má účinok, že vyrovnáva alebo usporiadúva elektromagnetické pole. Igen. A bennünk lévő víz, voda, ktorá máme v sebe, má... Tehát negyedik formájában van a víznek. Už máme 4 formy vody. Ugye van a tönvíz, ahogy megiszunk. Voda, ktorej sa napijeme. Van a jég. Ľad. Van a gőz. Para. És van az a zserés, ami benne az egész szervezet. A je to želatina, ktorú nosíme v sebe, ako vodu. Aminek van egy rendezettsége. Ktorá želatina má také usporiadanie. A rendezettség azt jelenti, to znamená, hogy a vízről beszélünk, keď hovoríme o vode, H2O, van egy oxigén, két hidrogén kapaszkodik, kovalens kötés. Máme kyslík a sú tam pri sebe dva vodíkové atómy, kovalentná väzba. Ennek a kötésnek mindig 109,5 fokos szöget kell bezárni. Táto väzba musí uzatvárať uhol 109,5 stupňa. Ha így van, keď je to tak, akkor tud működni az úgynevezett intercelluláris kommunikáció. Tak takzvaná intercellulárna kommunikácia vie fungovať. Ami azt jelenti, hogy a sejtek egymás közötti kommunikációja. To znamená, že bunky komunikujú medzi sebou. És a központi idegrendszer és a periféria kommunikáció. A komunikuje centrálna nervová sústava nervová a periférne nervy. És többek között az elektroszmog ezeket a kötéseket tudja összerobbantani. A
A medzi inými tento elektrosmog narušuje tieto väzby. És a szilícium meg visszaalakítani. A szilícium to vráti späť. És ha viszont nincsen meg ez a kommunikáció, akkor mondjuk egy saját fiam, aki glukózt nem kapja. A keď neexistuje takáto komunikácia, tak bunka darmo bude vyžadovať glukózu, nedostane to. És akkor ez már folytatása. A to bude mať pokračovanie. Szilícium ilyen szempontból. Kremík je tak z toho hľadiska dobrá. Kremík je dobrý. De azt a folyadékba tudnánk tenni, akkor jelentkezzen. Keby ste to vedeli dať do tekutiny, tak sa prihlási o iné. Ten minerál? Ez a ďalšie anyag? Áno, lebo to sa vlastne zamieša v tekutine. A szilíciumot olyan vízbe tudjuk keverni, amit nálam megvan az a víz, Keby sme vedeli kremík dostať a zamiešať do vody, ktorú vodu ja mám, tak prihlási sa u mňa. Dobre. Azt jól értem, amikor mezitláb járunk, és az a védelem, akkor azt jelenti, hogy az emberi test leföldelődik. Ezzel kapcsolatban léteznek egy antisztatikus talppal rendelkező cipők. Elektrotechnikai dolgozók, akik ilyen cégben dolgoznak, kapnak munkaeszközként ilyen cipőt. És a padló is kialakítás, hogy földelésre. összes informatikai cégnek így van. Všetky výpočtové firmy takéto normális életben is ez segítene például? Hogyne. Samozrejme. Hogyne. Ez a megoldás. Ez a megoldás. Toto je riešenie. Ez a megoldás. Toto je riešenie. Valaki jelentkezik? Ešte jednu na ochranu. Existuje nad posteľ taká sieťka. Védelemmel kapcsolatban létezik egy ilyen háló az ágy fölé, ktorý je nejaký kov. amiben van valamilyen fém, Ako Faradayova klietka. és úgy, akár klitka? Faraday. Úgy működik, mint egy Faraday háló. Tökéletes, így van. Itt a dokanale. Toto teda je dobrá ochrana. Ez egy jó védekezés, ugye? Baldahinos, így van, Ez tökéletes. baldachino, majd a dokanale. Csak drága. Leží je to drahé. Ja som sa chcel pýtať, aký je váš názor na tie bionáramky, čo sa predávajú na ruku? Milyen az ön véleménye azzal kapcsolatban azok a bio karkötőkkel, amit árulnak? Megvan. Ja mám. Takže pomáha to. Tak segít. Nem segít. Nepomáha. Parancsolj. Môžem, ja by som veľmi rád snažil sa čo najkratšie rozprávať, pretože som veľmi rád, že som sa zúčastnil tejto prednášky. Rövidre fognám, és nagyon örülök, hogy részt vettem ezen az előadáson. Ktorá mi ozrejmila tú biologickú podstatu ľudského organizmu. Amelyik megmutatta azt az emberi szervezetnek a biológiai lényegét. Pretože asi 10 alebo 15 rokov sa intenzívne snažím prísť na to, že prečo je človek unavený. Mert 10-15 éve foglalkozok azzal, hogy rájöjjek, hogy miért is fárad az ember. Pretože mal som osobne treba veľké problémy s bolesťou hlavy a podobne. Személyesen sok problémám volt a fejfájással és egyebekkel. A po dlhej dobe som zistil, že patrím k ľuďom, ktorí sú meteosenzitívni. Hosszú idő után rájöttem arra, hogy a meteosenzitívek közé tartozom. A to ma nutilo sledovať ďalej všetky súvislosti a zistil som, És arra az volt a szükséges, hogy minden ezzel kapcsolatosat megfigyeljek, és rájöttem arra, že v podstate žijeme v tak špatnom prostredí, ktoré hogy olyan rossz környezetben élünk, kde nie len elektrosmog, ale súbor všetkých činiteľov a ľudské arogancie, hogy nem csak az elektroszmog, hanem az összes tényező és az emberi arrogancia is spôsobuje únavu, bolesti hlavy. azt okozza, a fejfájást okozza, a fáradtságot és egyéb ilyeneket. Így van. Áno, je to tak? Absolvoval som všetky možné vyšetrenia, fyziologicky som úplne zdravý.
Abszolváltam az összes lehetséges kivizsgálást, fiziológiailag egészséges vagyok. A to ma podnietilo vlastne, aby som sledoval všetky vplyvy v prostredí. És arra ösztönzött, hogy megfigyeljem a környezetnek az összes hatását. A zistil som, že je neskutočná arogancia okolia voči samému sebe, človeka voči samému sebe. És egy hihetetlen nagy arrogancia van, az emberi arrogancia van a saját magunkkal szemben a környezetben. A ide o to, že bývam napríklad v Prívoze, čo je veľmi dobrá lokalita. Egy igen jó környezetben, egy városrészben lakom itt. Na sedačke v obývačke mám 38 Wi-Fi sietí. 38 Wi-Fi hálózatom van a ülőgarnitúrámon. Vysvetľujem všetkým ostatným, že na noc sa to dá vypnúť. Mindenkinek elmondom, hogy éjszakára ez kikapcsolható. Že technicky Wi-Fi sa dá nastaviť na pôsobnosť trvá za 10% a pokrýim účinnosť na byt. Elmagyarázom mindenkinek, hogy 10%-os teljesítményre is be lehet ezt állítani, és akkor az egész lakást is fedi. Každý kúpi Wi-Fi sieť, Wi-Fi router, zapne to do elektriky, dá tomu 100% výkon. Mindenki hogy vásárol Wi-Fit, aztán bekapcsolja és 100%-os teljesítményre rakja. A vôbec nevie, že je možné nastaviť na to. És nem tudja, hogy ez beállított a kisebb teljesítmény. Dobre, ja ešte na to ešte otázku. Ja potrebujem do toho vstúpiť, lebo je tu už pán doktor Rusnák a potrebuje načas potom odísť. Kto má otázky, alebo chce ešte diskutovať, ako pán Jurušík, určite príde hore do čajovny, tam si môžete sadnúť. Ale práve aj to, čo ste vy naznačili, na tú tému bude teraz aj pán doktor Rusnák mať prednášku, takže vítam a veľmi pekne ďakujem prednášajúcim. Köszönöm szépen az előadást. Még annyit mondtam, hogyha Isten áldja önöket, minden jót kívánok, hogyha valaki még